Na hát sziasztok, én Vándor vagyok, és ez egy bejelentő videó lenne. Ugyebár az első videóm mesteremcés videó volt, és most miért nincsenek mesteremcés videók? Hát azon a videón lehetett látni, hogy eléggé laggoltam, azt azért valljuk be, és ezt én is láttam. Úgyhogy hát ennek a lagnak még nagyobb dolga lett a kutyám. Na mindegy, ennek a lagnak még nagyobb lagja lett, és így teljesen annyira laggolt már, hogy nem tudtam játszani szinte videó felvevővel, nélkülem még talán viselhető volt. Na most ugyebár Bandicam-mel vettem, de megpecseltem a Bandicam, tehát most már nem írjak fölül, hogy www.bandicam.com, meg hogy bármilyen hosszaságú videót vettek fel. Majd arról is lesz tutoriál, meg vettem egy rangot, egy ZK rangot, úgyhogy, ja, hát a gépem, az új gépem, mert mivel új gépet kell lesz rendelni, az nagyon sok idő múlva lesz meg, úgyhogy addig megpróbálom tableten csinálni a videókat, lesz majd kérdezfelelek, ha meg lesz a új feliratkozó, meg hát facecam-es gameplayek, akár még azon is gondolkoztam, hogy survival lesz ezen a tableten, csak az a baj, mindenki szinte mesteremtés videót csinál, és amellett én ezt nem tudom felvenni a versenyt egy tablettel, úgyhogy jó. Hát elnézést kérek, hogy befutcsolt a gépem, erről nem is én tehetek, nem is volt valami új darab, úgyhogy ja. Hát nem sokára fogok csinálni videót, azt hiszem szombaton, holnap, addig is. Sziasztok!